Tóth Endre, adjon az Isten! Social média változat. Már Alackfi János. Adjon az Isten Facebookot, világunkra tág Outlookot, vidám posztokat, mémeket, hogy sose lássunk rébeket. Lájkot, kommentet ezrivel, Snapchaten egy smárt esztivel. Hogyha megjön az ihletem, megosszam bátran Twitteren. Photoshop réteget egy-kettőt, Instagram gyanús esztendőt, YouTube videót, jó sokat, Spotify tracket, songokat. Legyen a LinkedIn profilom legfőbb anyagi profitom. Tudjak még menő nyelveket, Duolingón is fenn leszek. Ha nem leszek majd nincs telen, jönnek a meccsek Tinderen. Adjon az Isten frendeket, kikkel az éjjel elleszek. Fejlesztünk újabb rendeket, követünk királytrendeket. Adja az Isten mindezt meg, nem leszek addig én veszteg. De ha nem adja, az se baj. Posztolom majd azt